Köszöntöm a 2-es program nézőit a Keravil torpedós játékán. Végre hazai pályán vagyok, ugyanis jövőre itt a 2-es programon minden hónapban 1 hétig fogunk játszani torpedót. Akinek nem sikerül hívni minket, most ne keseredjen el, jövőre lehet játszani eleget torpedót. Aladár 1-es. Ez berendezze a gép, ott vannak az engedmények, nézzük a táblát. Kérem szépen a következőt, háló, van valaki a vonalban? József vagyok. Foglalkozás? Katona. Jövőre. 1, 2, 3, és lehet lőni. 3 lövéskerés. Tied a színes televízió. Húha! Beszélek! Kezi csókolom. Mi a foglalkozása? Titkárnő vagyok, Gyesen. Gyesen tetszik, egyedül vagy a kisbabával? Az egész család itt van. Egész családot van. No. 1 lövésed van, Zsuzsi, és a színes tévé a tiéd. Az 1-esről kapcsoltál át hozzánk? Igen. Milyen rangja van a hadseregben? Honvéd. Csak sima honvéd. Látszik, hogy katona, egyből beletalál. Jó, mit választ? Hát azt az Ávia. Ajvaj. Igen, Music Center, hát egy katona. Tessék akkor tovább lőni. Süllyed, gratulálok, 1 lövése van, ezt csak engedje el a táblán. Súg az egész család, nincs. Jó napot kívánok. Jenő 5. És 5 másodperced van. Gyorsan, Zsuzsi! Nagyon szépen köszönöm a játékot, viszont látásra jó szórakozást.